Wolf Katit köszöntjük a stúdióban. Jó estét kívánok! Jó estét! Hát Boldogság utca 100, hogyha ezt a dalt nézzük, akkor ez már a megújult Wolf Kati, ki lesz, vagy még nem? Majd lesz egy másik, vagy egy másik, kicsit másik stílus? Ugye ezt szoktuk meg. Igen, ez a dal is egy kicsit átformálódott, és hallottam a felvezetőt, mondtad, hogy a rockosabb gyökerekhez nyúlok vissza, hogy amikor én elkezdtem zenélni annak idején, gimisként, akkor egy ilyen blues rock bandám volt, és akkor sokkal nyersebb zenét játszottunk, meg teljesen más, mint amit tőlem ismer a közönség, de azért most se fogok így hörögve csúszni a színpadon, és nem csak metal gitár szól, de hogy a saját koncertemet teljesen átdolgoztuk, áthangszereltük. Madarász Gábor Madi, ő egy nagyon ismert, zseniális gitáros, és egy nagyon jó zenei agy, zenei producer, ő az, aki ezt a nagy munkát megcsinálta, és hát szuper zenekarom, akikkel szanaszét próbáltuk magunkat, és valóban egy kicsit rockosabb, inkább ilyen poprockos lett a koncert, de ez adta magát, mert az élő koncerteken azt vettük észre, hogy ezek az elektronikusan megszólaló kütyük, meg mit tudom én mi, ami tök jó a rádióból hallgatva, azt át kellett mindig formáljuk, hogy az rendesen megszólaljon, és akkor ennek adtunk professzionális utat. És akkor Madarász Gábor érzi nagyon ezt az új vonalat? Nagyon. És nem csak ilyen élő hangszeresebbre csinálta meg az egészet, vagy formátát, hanem ő olyan grandiózus, meg ilyen nagy zenekaros, meg nagy színpados dolgokat csinál, és minden iszonyú ütős, meg nagyon nagyszabású lett. Egyébként is olyanok a dalaim, hogy mindegyiknek nagy íve van. Mondtam, hogy kéne egyszer egy olyan dalt, így 3 hangot. Az összes dalba elkezdek énekelni, és akkor valahol van valami. És ugye ez egyik legikonikusabb dal, a Szerelem miért múlsz. Ugye legtöbben azt kötik hozzád. Igen. Az is rockosabb lesz? Egy picit az is, igen. Egyébként is lesznek benne? Tessék? Lesznek benne riffek, meg lesznek benne szólók? Igen, meg ugye alapvetően de miket tudsz? Én meg is kérdeztem, hogy mi az a riff. Akkor a gitár, na mindegy, majd elmondom. Okay. Igen, mert hogy nem akusztikus gitár van, hanem például már elektronikus gitár, és igen, néha torzít, és minden, ami egy rockosabb hangzásban van, de azért alapvetően a dalok, tehát aki odajön, az meg fogja ismerni a dalaimat, nem így fog állni, hogy ez a nő, ez mit csinál színpadon, tehát aki ismeri a Wolf Kati számokat, rá fog ismerni, csak föl van bingizve, föl van kicsit így. Amikor ez készül, 2 ember így összeül, vagy 2 ember ül össze, legalább te és a Madi, hogy akkor mindennel egyet értesz? Tehát amikor van ez az alkotói munka, és tudjátok, hogy egyáltalán tudjátok, hogy merre akartok-e haladni, vagy egymást vezetitek el? Ez egy nagyon érdekes dolog volt, mert mi megismerkedtünk, és ő rólam annyit tudott, amit egy átlag zenefogyasztó. És azt tudta, hogy nagyokat énekelsz, nagy ívűek a dalok, de hogy én mondjuk az élő koncerteken mit csinálok, azt ő se tudta. És akkor egy csomó beszélgetés zajlott le, meg zenéket hallgattunk, meg én ismerem az ő eddigi munkáit, és akkor ahhoz nagyon sok beszélgetésre volt szükség, hogy képe legyen rólam, hogy én milyen vagyok, mert azt gondolom, hogy azért a koncerten egy kicsit más vagyok, mint mondjuk egy ilyen beszélgetésen. Tényleg sokkal lazább vagyok, meg én ott felszántom a színpadot, és most már táncosaim vannak, és én is táncolok, meg szóval tényleg egy show-t csináltunk. De ezt neki kellett ugyanúgy látnia, amit én elképzeltem magamnak. És aztán az történt, hogy így odaadtam neki a dalokat, hogy hajrá, és otthon ültem így, hogy add, hogy olyan legyen. És egyesével küldte vissza, és hallgattam az új feldolgozásokat, és mindegyiknél készen voltam tőle. Egyiknél sem voltam, hogy figyelj, Madi, hát ez nem annyira tetszik, mindegyiknél padlón csúsztam, és írtam neki, meg hívtam, hogy zseniális. Egyébként is egy ilyen korszakodban vagy, ahol az energiák csak úgy húzognak benne? Hát én mindig. Jézus. Igen, Jézus azt mondja, úristen, de jó, hogy nem. Hogy én nagyon-nagyon szeretek dolgozni, meg én például próbálni is nagyon szeretek, és csodás zenészekkel próbálni a legjobb szerintem. Igen, hogy olyan zenészeim vannak, akik kicsit ilyen rockabb fazonok, és annyira benne vannak az összes dalban ők is, ahogy fölépítettük ezt, meg elkezdtük próbálni, meg mi legyen ott, még beütöm azt, meg ott még mi lenne, ha még 8 ütem szóló, szóval, hogy ez egy nagy közös tényleg ilyenkor munka sokat volt. alakult? Tehát az, amikor a Madi átküldi, és utána ti elkezdtek vele dolgozni? A Madi is ott volt a próbán, és akkor azért ő ezt így karban tartja. Jó, az nincs. Én mondtam, hogy nekem ez a hangszín nem tetszik, de nekem igen, benne lesz, és akkor ültünk,
Jó, és akkor mondjuk ott én engedtem. De hogy volt, amit én kértem mondjuk a zenészektől, vagy volt, ami, de azért ehhez kell egy ilyen főnök, zenei főnök, aki mondja. Világos, és mondjuk persze. A Madi megcsinált otthon gépen, amikor először megszólalt a próbán a zenekarral, akkor az egy csomó játék volt, hogy mi hogy szólal meg. Igen, de igen. szóval én ezeket nagyon szeretem, és aztán mikor végre színpadra teszi az ember, akkor meg ugye oda készülünk hetekig, hónapok. Mi a helyzet a szövegírással? Hát az, hogy mondtam Adi, hogy ide figyelj, mert ugye készül az új dal vele. És hát mondta, hogy az lenne a legjobb, ha én írnám a szöveget. Valóban, aki alkotó, előadó, nem csak énekes, az mindig sokkal közelebb, vagy sokkal, az belőle jön a dal, tehát rögtön a közönség érzi, hogy az ő maga, tehát közelebb tudsz jönni rögtön a közönséghez. És hát én eddig tragikus szövegeket írtam, tehát néha megpróbáltam is a közhelytár. És akkor mondta, hogy de, majd az menni fog. Hát most ezen vagyunk, és most már azt kell mondjam, most próbából majd csináltam egy külföldi slágerhez, egy Heart dalhoz, amit játszunk, megcsináltam egy szöveget otthon, és hát tényleg az ott, hogy néha itt sírva röhögtem, néha meg azt mondtam, hogy na jó, most írtam egy jó sort, tehát hogy ezt is gyakorolni kell, de nagyon szeretném ezt csinálni, hogy az új dalhoz már de ehhez valahogy le is kell mesztelenedni egy kicsit, igen, nem? Csak van, akinek ahhoz van érzéke. Én mondjuk el tudok egy dalamot úgy énekelni, hogy azt tud szomorúságot tartalmazni, vidámságot, bármilyen dalamot tud. Tehát, hogy nekem a zene a közvetítő közeg. És nyilván van, akinek meg ugyanígy a szöveg, és akinek nem, annak azt próbálgatnia kell. De ez egy jópofa világ, meg úgy konkretizálni kell, ami benned van. Tehát amikor egyszer csak leírsz egy mondatot, akkor ott van feketén-fehéren, hogy abban hülyeség van leírva, vagy rossz a prozódia, vagy nincsenek benne izgalmas szavak, szóval, hogy ez egy jó játék. Hát... Meglátjuk, hogy az új dalnál aztán lehet, hogy tehát, hogy az is lehet, mert a Madi is mondta, hogy hát ő megmondja, ha nem jó, tehát akkor kuka, akkor jönnek a jó bevált szövegíróim. Hol koncertezel legközelebb? Most hétvégén koncertezünk, fenn vannak egyébként a social médiáimon is ezek a koncertek. Kunfehérton lépünk fel, ez egy kis koncert, kora délután szombaton, és aztán ez a nagy koncert látvánnyal, táncosokkal, showval együtt, ez Király-Szent Istvánon fog megtörténni 20:30-kor, úgyhogy várunk mindenkit szeretettel. Másnap meg Budapesten egy kis gyerekkoncerten van, mert van egy gyerekanyagom is, az tök más, majd egyszerre jövök a kis elmesélni. Tényleg nem unatkozol. Várunk vissza vele, és akkor majd beszélünk arról is, meg a Roxanne-vel. Köszönjük, hogy eljöttél. Köszönjük.